Nem, ez most így nem fog menni, komolyan nem fog menni. Tudtam, hogy nagyon elfoglalt leszek mind magánéletbeli, mind munkavállásbeli dolgok miatt, illetve megesküdtem pontosan ez miatt arra, hogy nem nagyon fogok ilyen közbenső, minimál munkás videókat csinálni, amik gyakorlatilag másnak a komplett csatornája áll. Pontosan azért, hogy haladni tudjak, de tegnapi napon pont úgy alakult, hogy kitudódott mi is ez a bizonyos Atari Box, amivel gyakorlatilag készültek már jó pár hónappal ezelőtt is. Folyamatosan nagyon kedvesen adagolgatták az információkat, a képeket, ilyen kis apró szeletekben az ember felcsigázza magát, és már úgy elkezdték az emberek agyalgatni, ez most meg egy ilyen Raspberry Pi alapú valami lesz, egy flashback konzol lesz, vagy valami egészen értelmes dolog lesz. Akkor elsőként beszéljük meg, hogy mit is takar ma az Atari. Gyakorlatilag a cégnek a nevét megvásárolta az Infogrames, amiről azt kell tudni, hogy ők voltak azzal, akik az Alone in the Darkot az első résztán már gyakorlatilag sikeresen elszúrták. És ők azok, akik gyakorlatilag pereskedhetnek, vagy felhatalmazhatnak másokat, hogy ezt a nevet, gyakorlatilag ezt a logót használhassák. Hyperkin pedig így mint név gondolom nem ismerős, de gondolom többen itt találkoztatok az Atari Flashback-kel, Intellivision Flashback-kel, akkor készült már Sega Genesis Flashback is, ők általában ilyen flashback konzolokat készítenek, ilyen rendkívül egyszerű szerkezeteket, amiken belül gyakorlatilag csak egy ARM chip van, illetve egy romokat tartalmazó chip, és onnantól kezdve gyakorlatilag ennyiből áll az egész konzol, ami emulálja a korábbi hardware-t, tehát egy rendkívül egyszerű szerkezet, de ugye sokkal tisztább képet ad a HDMI vagy esetleg RCA kimeneten keresztül. Tehát igazából van egy név, amin keresztül kiadták például a Roller Coaster Tycoon, vagy a Neverwinter Nights-ot, meg különféle korábbi klasszikus Atari játékok a gyűjteményét, illetve van egy olyan vállalat, amelyik inkább magára a hardware-nek az olcsosított emulált kiadására koncentrál, és eddig úgy ebben kifújt az, ami az Atari nevet jelenleg jellemezte. És ez véleményem szerint rendkívül szomorú, ugyanis ha valami, akkor az Atari ennél sokkal többet érdemelne. Néhány hónappal ezelőtt az én érdeklődésemet is rendkívüli módon felkeltette az Atari Box, amin nem véletlen, hiszen nagyon jól tudtam én is, hogy most lesz 40 éves az Atari 2600, és hát mikor máskor akarna durrantani az ember valami nagyot, mint most, mert a 45 az már nem hangzik olyan jól, az 50 még rohadtul messze van, tehát most kell valamit kidobni, hogy időszerű legyen, pénzt is keressen az ember, valamint mégiscsak azért öregbítse ezt a bizonyos nevet. És hogy őszinte legyek, a dizájnt azt nagyon is eltalálták. Oké, ott van az a futurisztikusabb, vörösledes valami, ami nekem nem nyert el a tetszésemet, bár a feketét kifejezetten szeretni szoktam. A másik viszont wood grain-es, tehát ezt a favoritásos mintázatot hordozza, és azzal abszolút meg vagyok elégedve. Oké, sokkal kisebb és valószínűleg sokkal könnyebb itt bármelyik Atari konzol, de hát manapság ugye ez már a divat, hogy nem ilyen háznagyságú gépeket csinálunk, mint az Atari 5200-as volt, hanem megpróbálunk azért sokkal, de sokkal konszolidáltabb, jobban elférő gépezeteket alkotni. Hát de a belső gyerekek, hát kiderült, hogy ez az egész nem több, mint egy AMD processzorral ellátott, Linuxot futtató PC. Hú, és hatalmas szerencse, hogy a munkahelyemen olvastam el, mert ott ugye nem tudtam ezt a videót leforgatni, és most már sikerült, hogy lehiggadnom és átgondolom a dolgokat, de aztán elolvasgattam a kommenteket, a reakciókat az én reakciómra, és hát csak még jobban felhúztam magamat. Úgy érzem, hogy az Atari Boxos hír alatt megjelenő kommentelők javarésze gyakorlatilag egy az egyben reprezentálja azt, ami ezzel a világgal hatalmas probléma miatt ez a világ gyakorlatilag ki van szolgáltatva annak a hihetetlen pénzdéhes és marketing központú kapitalizmusnak, ami gyakorlatilag a kreativitást kiírtja, monopolizál mindenféle pénzes trösztöket, illetve ami gyakorlatilag minden nosztalikus dolognak kiheréli az alapját. És az a legszomorúbb, amikor a vállalat a saját múltját próbálja meggyalázni, mint hogy az Apple meg a Nintendo teszi, de hát ezt már hozzá vagyok szokva. Mondogatták nekem, hogy akkor nem kell megvenni. Jó van, nem is fogom megvenni, úgyhogy $250 egy ilyenfajta PC-ért szerintem rettenetesen sok.
És mi az, hogy nem kell megvenni? Milyen érvez visszavágásként? Tehát bocsánat. Ha merem kritizálni még a közel-keleti konfliktusokat, akkor az reakció rá, hogy akkor nem kell részt venni a háborúban? Nem! Egy normális világban nem csak az alapján mérjük valaminek a minőségét, hogy mennyit hajlandóak fizetni érte, hanem úgy megpróbáljuk a kritikákat is figyelembe venni, és nem pedig elhallgattatni őket, ami mostanában például a YouTube-on a nagyobb filmes stúdiók által zajlik. Az anyagi tőke, illetve a szellemi tőke a legritkább esetben szokott együtt járni, erről abszolút merek nyilatkozni kelet-európai viszonylatban, itt ez kisebb csodának volna tekinthető. Persze volt olyan válasz is, hogy nem a 80-as években élünk, hát haladni kell a korral. Könyörgöm, ez egy évfordulóra készült, ott volt benne, hogy 40. évforduló. Meg hát persze ott volt az a válasz, hogy manapság mindenki már előre legyártott processzorokra és más alkatrészekre épít, hát ha valami teljesen eredeti volna, akkor ja Istenem, akkor milyen drága volna előállítani. Hát csesszék meg, így is $250, most nem mondják el, hogyha egy értelmesen összerakott gépezet $250 kerül, akkor az nem termelne profitot. Meg hogy jó, hát a múltbeli technológiákat nem lehet felhasználni, hát nem tudják ezek az emberek, hogy a MOS 6502-es CPU-t például mind a mai napig gyártják, pontosan azért, mert hihetetlenül népszerű, és pontosan ez a CPU kompatibilis az Atari 2600-as MOS 6507-es CPU-jával. És azért már csak mellékesen jegyzem meg, hogy a TIA chipet még bőven lehet eBay-en 2000 forint per darabáron vásárolni. Tehát ezek nem érvek egyszerűen. Már csak annak tükrében sem, hogy a Commodore 64-nek ott van például az Ultima lap, ami gyakorlatilag egy modernizált Commodore 64-es, és ez szerintem egy tök jó dolog, nekem nagyon tetszik, hogy illetve ott van a ZX Spectrum, meg most már tudom, hogy a Primo is, ugyanis voltam a Nekem 8-bit kiállításon, és megtudtam, hogy a Primo is kapott ilyen Zilog 80-at emuláló lapkát, tehát ezek gyakorlatilag úgy néznek ki külsően, mint az eredeti gép, de mégiscsak egy emuláló gép, tehát mondjuk el tudom tenni a vitrínbe az eredetit, de ezt az emulátort tudom használni, és amúgy tök jól néz ki, és teljesen a funkcióit ellátja szinte 100%-ban az értékek, ezek tök jó dolgok, ezek én azt gondolom, hogy méltóak az eredeti hardwarehez. Az Atari miért nem tudja ezt megkapni? Az Atari az miért más? Miért kell kivételezni ezzel a vállalattal, ezzel a névvel? Tehát gyakorlatilag arra kellett rájönni, hogy Steve Jobsok között élek, legyen jó a külső, legyen jó a marketing, a többi meg le van szarva, el kell adni, úgyis rá fognak cuppolni az emberek, ha nagyon sokáig húztuk az agyukat. És ez borzasztóan szomorú. És már így hallom a kamerán keresztül is, hogy jaj, hát akkor javasoljak én valamit. Jó, akkor én mondok egy pár ötletet. Például ott van Képes Leo barátomnak a nagyon egyszerű felvetése, ami úgy néz ki, hogy gyakorlatilag egy standalone Campumate, gyakorlatilag bele van ugye építve az Atari 2600-as hardware meg a Campumate hardware, mondjuk nyilván az egy kicsit kibővítő, mert hát nem igazán volt basic programozásra alkalmas a szerkezet, lenne rajta egy cartridge slot, gyakorlatilag le tudná így játszani az Atari 2600-as játékokat, lenne rajta ugyebár joyport, és azt mondom, hogy ez is egy kicsit ilyen rókabőr érzés volna, de azért haladás. Sőt, ha belegondolok, a Hyperkinnek a 77 nevű csodája is igazából egy haladás volt, mert ha bár az dizájnilag szerintem meglehetősen szögletes és fura, ilyen rustikus hatást kell, de rajta van a cartridge slot. Végre eszükbe jutott, hogy egyrészt ott vannak a régi játékok, a másik oldalon meg ugye jelenleg is készítek például az Atari Agent, de rengetegen ugyebár saját maga adja ki ezeket a cartridge-eket limitáltan, tehát ez még él és mozog, működik, és ez egy tök jó dolog. Most ezt miért nem lehet beleintegrálni gyakorlatilag egy ilyen új szerkezetbe? Sőt, ha nagyon magammal akarok kötekedni, még az is egy jobb megoldás lett volna, hogyha ugyanazt játsszák el, mint amikor Mega Drive-val történt meg, hogy lenne egy PC, ugye akkoriban az egy 256-os PC volt, amit akkor használtak, és bele volt építve maga a Mega Drive is, tehát gyakorlatilag egy PC-d volt, de tudtál rajta a Mega Drive játékokat játszani. Na már most, ha már ennyire ragaszkodni akartak az AMD alaphoz, akkor miért nem csinálták azt, hogy egy PC, amin van ugyebár fölül egy cartridge slot, és akkor mellett gyakorlatilag egy Atari 2600, sőt esetleg 7800-as játékokkal is kompatibilis gép lehetne, ugyanis gyakorlatilag nem kell ahhoz sokat átalakítani rajta, hogy a 7800-as is tudja emulálni, illetve tudja fogadni a cartridge-eit. Az én alapötletem az természetesen sokkal bonyolultabb, és kellenek hozzá az eredeti alkatrészek, amiket ugye mondtam, hogy azért még be lehet szerezni innen-onnan, tehát nem egy teljesen elveszett dolog. Nyilván gondolkodni kellene, nyilván műszaki ismeretekkel kellene rendelkezni, amikben hiába az, hogy apám műszerész, én mégiscsak hiány vagyok, mert inkább ilyen társadalomtudományokban jártas ilyen valamikkel lettem végeredményben. Tehát én azt gondolom, hogy a legjobb az volna, hogyha volna egyfajta 8 bites fejlesztőgép. Most nem mondja nekem senki azt, hogy egy
8 bites gépet ne lehetne valamiként eladni, és még nagyon sokan élnek, akikben mondjuk az Atari 8 bites számítógépei, a Commodore 64-es, de én amit alapnak tekintenék a VIC-20 vagy akár bármilyen 8 bites számítógép, ne keltene fel nosztalikus érzéseket, és ne akarna rajta programot írni. És hogyha ez mellett mondjuk lenne benne egy Atari 2600 is beépítve, akkor gyakorlatilag lenne egy ilyen tök jó retro hangulatú gép, ami ráadásul viszonylag új alkatrészekből áll, ami azt jelenti, hogy megint csak később fog meghibásodni, mint mondjuk egy Atari 2600-as, ugye olyan, amit már azért eléggé sokat nyüstöltek. Egyik oldalról kezd megjelenni egy szakirodalom, ami megtanítja a ma emberének a 2600-asnak az assembly programozását, ami eléggé kemény dió, de ma már van Atari Basic is, tehát egy olyan nyelvezet, amit mostában fejlesztettek, pontos évet most ne várjatok tőlem, és ennek segítségével gyakorta egy tök jól működő fejlesztőgépet össze lehetne rakni, és ha még ehhez mondjuk valaki készít egy olyan operációs rendszert, amiről szerintem megint csak megoldható volna, ugyanis azért mind a mai napig vannak ilyen underground operációs rendszerek, akiknek még a Linux nem eléggé kemény. Hát a szerkezet akár működhetne úgy is, hogy lenne az oldalán egy SD kártyaolvasó, ugye erre le tudnánk menteni a programot, amit ebben a Atari Basic-ben megírtunk, és lenne mondjuk rajta egy másik hely, oda meg lenne beépítve gyakorlatilag egy Harmony cartridge, és ezzel kvázi ugye be tudnánk olvasni a programot, amit írtunk, és ha az annyira jó, akkor Atari Age-en vagy akárhol legyárthatnák. A rendes cartridge-eket ugye lehetne olvasni a hagyományos értelembe vett cartridge olvasó helyen, tehát igen, ez egy összetettebb szerkezet lenne nyilván, gyakorlatilag egy ilyen több különálló szerkezetből összeálló valami, de ha mondjuk nem akarjuk azt, hogy 8 bites gép legyen, mert mondjuk azt gondoljuk, hogy az mégiscsak idejét múlt, már én kifejezetten szeretem a szöveg alapú programozást, akkor miért nem csináljuk azt, hogy legyen egy PC, arra alapjáraton föl vannak telepítve ezek a programok, tehát amikkel ugye lehet készíteni ugye a Atari 2600-as a szoftvert, és ez mellett mondjuk mellette lennének alap multimédiás funkciók, hogyha valaki erre vágyna, bár én azt mondom, hogy a 8 bit az 8 bit, a modern számítógép az a modern számítógép, tehát én inkább annak a pártján lennék, hogy ez a gép ez inkább alapvetően csak a 2600-asnak a fejlesztéséről szóljon, mert persze lehetne benne pár ilyen nagyon alapprogram, mint zene szerkesztő, mert ugye akármilyen furán is hangzik, szerintem a 2600-ason lehet egész mókás kis dallamvilágú zenéket írni, akár grafikus szerkesztő is, tehát ilyen nagyon egyszerű paint utánzat. Én azt gondolom, hogy ez tök jól össze lehetne rakni, csak persze ez időigényes lenne, meg ezt persze össze kell szedni rengeteg független fejlesztő, akik már szerte ott vannak a világban, hihetetlen kopodják, csak hát nincs, aki összefogja őket. És úgy látom, ez nem is érdek, mert sokkal egyszerűbb megtervezni egy ilyen PC-t, összevarmolni köré valami Atari-szerű dizájnt, rányomni az Atari nevet, Atari Box, tehát Atari PC lenne a neve, azt mondanám, hogy oké, hát most az Atari PC-ket gyárt, hát már igazából az Apple-nek a számítógépei is inkább közelebb állnak a PC-hez, vagy a Commodore is a vége felé már PC-ket gyártott, sőt a magyar Videóton is PC-ket gyártott a vége felé, mert már igazából ez volt az eladható, de most ennek nem az a neve. Ennek az a neve, hogy Atari Box, és mivel pontosan ezen az évfordulón adták ki, ezért elvárható lett volna, hogy bármi közel legyen a 2600-ashoz. És ez egy nagyon szomorú dolog, ugyanis azt látom, hogy arra is hajnálják a pénzt ezek a flashback tömeggyártó, nosztalgia gyalázók, hogy ne csak az eredeti Atari klasszikus játékokat rakják el, és az Activision-től kezdve a Namco rengeteg nagyon jó programot készített erre a konzolra, és egyszerűen csak az alap Atari címek futnak, abból, ha jól emlékszem, 100 valamennyi van, és a flashbacken szinte már mindegyik megtalálható, tehát már kiadtak 8 flashbacket, annak is egy gold verziója, már ráraktak pár a játékot, ami meg se jelent, mert azért igazából annyira nem kell gondolom perkálni, de igaz, elfogyott, amit ki le lehet róla sajtolni, ez az Atari Box, ez meg igazából megint egy teljesen hibás lépés, mert abszolút nem visz közelebb a konzol megértéséhez, nem növeli a nosztalgiáját, ez egy ilyen hamis hülyeség, amivel le lehet húzni az embereket, és az a legszörnyűbb, hogy gyakorlatilag egy csomóan még tapsolnak is hozzá. Ennyi voltam, és attól tartok, hogy ránk lesz ez bízva, hogy hogyan oldjuk meg az 50. évfordulót. Én remélem, hogy azt valahogy sikerül egy kicsit méltóbban megünnepelni, mert
Ez a konzol gyakorlatilag a csodák csodája, véleményem szerint a királyok királya. Ez nélkül nem itt tartanom a videójátékipar. Gyakorlatilag a programozók olyan dolgokat hajtottak rajta végre, ami elképzelhetetlenek tűnt, ha egy kicsit valaki ismeri is az Atari 2600-nak a programozást és a határait, akkor nagyon is jól tudja, hogy mondjuk egy Zippy the Porcupine, egy Commando, vagy egy Double Dragon, vagy akár egy Golden Axe, vagy bármi, nagyon-nagyon nehézkesen megoldható ezen a gépen, és páran mégis megpróbálkoztak vele, és többnyire sikerre jártak, nagyon jó egyedi programok készültek rá. Hát pont idén volt, hogy megjelent egy csomó új program rá, tehát a Punky the Panda, vagy a Anguna. Ezek hihetetlen jók, és én azt gondolom, hogy ebbe az irányba kellene elindulni. Az egy dolog szimpatikus az Atari Boxba, hogy ezt egy nyílt rendszernek találták ki, tehát ez mondjuk az alapok alapja, hogy nyílt rendszer legyen és bárki fejleszthessen rá, de a végeredményben meg sem valósult Coleco Chameleon, aminek inkább pont a dizájnával voltak problémáim, mert az irányító az rohadtul nem illik egy retro hatású konzolhoz, az inkább mert egy ilyen jól számolok, 6.-7. generációs konzolhoz illik, tehát már egy lényegesen a ezredforduló utáni géphez tudnám elképzelni egy olyanhoz, amit megpróbálják múltat idézni. Persze ne a ColecoVisionnek hozzák vissza az irányítóját, mert az ugye egy borzalom, de én úgy gondolom, hogy az lett volna egy jobb dolog, hogy 8 bites, 16 bites, 32 bites játékokat lehet volna jól fejleszteni rá. Nyilván a cartridge-ek azok nem valódi cartridge-ek lettek volna, hanem lett volna bennük egy SSD memória, és igazából csak cartridge hatását keltette volna, de ez a hamis illúzió is sokkal több, mint ez a teljesen őszintén kimondott, mégis örömújongással övezett kamu PC. Tehát ez pontosan az, amit nem szerettem volna, és de valahogy nagyon elkeserít, hogy ez így alakult. Az a vicces az egészben, hogy nagyon előre elkérik a pénzt, hogy megkapja az ember, tehát így még inkább a lehúzás szagát éreztetik ennek az egész dolognak. Én azt gondolom, hogy talán majd legközelebb valamit ki lehet hozni jobban, és valószínűleg nem lehet Atari néven elnevezni, mert az Infogrames az hasonló, amit mondjuk a Nintendo rendkívül protektív, tehát már azért képesek valakit feljelenteni, mert a reklámban egy breakout-szerű játékot csinál, nem mondom melyik csokoládégyár járt úgy, hogy hát ebbe beleszaladtak, amit én egy másik aljas dolognak tartok, mert ha már nem kezdek semmi értelmeset névvel, legalább hagyjam a többieket, hogy valamit kezdjenek vele. Én úgy gondolom, hogy ráadásul a breakout az egy olyan dolog, ami teljesen szabad ma már, tehát annyi klónja van, annyi átdolgozása, hogy én nem is értem, hogy mi alap lenne lehet erre ráhangolódott beperelni bárkit is. Ez a videó is kezd már egy kicsit elburjánzani, és szerintem megértette a gondolat, amit aki meg akarta, aki pedig most éppen már annyira föl van csigázva, az úgyse fog foglalkozni vele, hogy miket mondtam, hogy teljesen felesleges győzködnöm. Dolgozom a következő epizódon, és remélem, hogy több ilyen jellegű videóval nem kell készülni. Szervusztok!